és ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 37. részénél, Poroszországgal, ahol folytatjuk uralomra törő terveinket. Na, csak így megtanulok beszélni így a nap utolsó részére, mert bizony ma lesz tehát ez lesz az utolsó rész mára, és a hétre is sajnos. Na, folytassuk is akkor. Biztos, hogy senkinek nem adok semmi nemű autonómiát. Felejtsetek el. Szóval ezeket mind visszatörlöm, mert köszönöm szépen, nem kérek belőle. Úgy. Jó. Na, mi van Argentínával? Nem tudok neki adni. Ja, azért, mert diplomáciai játékban voltunk. Aha. Na jó, mindegy akkor. Uruguay, te szép nagy lettél. No, akkor Venezuela. Lássuk csak, hogy Venezuelával mit tudnék kezdeni. Ugye Venezuelát akartam Costa Ricához hozzácsatolni, mert miért nem. De ugye Kínával is beszélgetnem kell, és az 9 hónap. Szóval én már elkezdem. Aha. De miért nem rakhatom át? Értem, és miért nem rakhatom át ide? Mindegy, majd átküldöm akkor őket, hát most nem tudok mit csinálni. Ez van. Hello, sziasztok, szervusznál. Marcus, 0-0 Marcus, szervusz, szia. B. Milán, szervusz, szia. Puerto Ricoi anarchista lázadás, nagyon jó. Na, akkor viszont... Jó, ezt nyerjük, tök jó. Ugye az amcsikat megnyírbáltuk egy kicsikét. Itt van Kanada, ugye itt van az én kis területem. Jó. Mi lenne, hogyha lenne béke, és akkor egy kicsit így átrendezném a dolgokat, mert ez így nem állapot. Szóval... Na, merre jár a flotta? Merre jár a flotta? Az ott van. Ez itt van. Ez is ott van. Jó, te igazából... Menjél haza, légy szíves. És neked nem kell úgy más csinálni. Ez is ott van, jó. Tehát az összes flottám itthon van lényegében. Amint aki tud vinni. Jól látom, hajókat. Igen, négy csapat hajó van itt. Emenc! Szervusz! Szia! De rég láttalak tégedet is. Szia! Üdv az újonnan érkezőknek is. Hello, sziasztok! Jó. Na, akkor viszont... Ha valaki csak meg kéne támadni... És én amondó vagyok... Hogy miért ne lehetne... Aha. Jó, na jó, oké. Na, egy pillanat. Mindenbe van kapcsolva? Mindenbe van kapcsolva. Jó. Akkor upgrade. Úgy mindenhol. Úgy. Mindenki a legkomolyabbra, légy szíves. 1,70. Már 2 millió. Az igen. Ebből meg elvileg visszavettem. Ja. Jó, nem baj, ezeket már fölépítem. Nem érdekel, akkor is. Rebecca, szervusz, Víg, szia, üdvözöllek titeket is. Saturnus, hello, szia. És üdv az újonnan érkezőknek is. A pandémia végre véget ért. Végre valahára az 1920-as évekbeli nagy betegségek. Aha. Ezt kérem. Az igen. 1,92. Már lassan 2 millióba vagyok. De miért?
Azért ez így nem oké. Azért ez így nem oké. És már 2 millió. Mínusz. De miért? Mit támogatok ennyire, ami... Jó, akkor álljunk át erre. Álljunk át erre. Igen. Rotate be. Tessék, rotate. Úgy. Tessék. Ezt miért nem lehet? Komolyan mondom. Ezt légy szíves. Itt ezt már beállítottuk elvileg. Ez is jó. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Sziasztok, sziasztok. Örülök, hogy itt vagytok a Maja Games-nél. Victoria 3-mal játszok, képzeljétek el. Épp a nagy World Conquest-et próbálom összehozni, így a játék utolsó röpke 11 és fél itt, hát 11 évébe. Most már nagyjából annyi van vissza a játékból. No. Igen, igen. Akkor tessék, maradjunk ezen. Tessék, maradjunk ezen. Jó, a public motor az jó. Jó, az úgy marad. Háj, hogy nem működik, hogy miért nem működik. Ez kéne nekem amúgy. Dízelmotorok. Nem is az elektromosok, hanem a dízelmotorok kellenének. De ahhoz mi kell? Technológia. Nem baj, én most tankokra megyek, mert azt szeretném ugye megmutatni. Elvileg. Na, hogy áll a piacunk? Miből van hiány? Majdnem mindenből. Az szép. Hihetetlen. JTK, szia, szia! Lehet benne tovább menni, így van, lehet benne tovább menni, viszont a játék fejlesztői azok felhívják a figyelmet, hogy ugye 1936-ig van kitalálva a játékot már, azután már nagyon belassul a játék, tehát ugye nincs úgy már optimalizálva. De attól függetlenül lehet. Tehát ha valakinek egy kicsit komolyabb vasa van, akkor azért lehet. Nem tetszik nekem ez a mínusz. Miért vagyok ekkora mínuszba? Jó, itt a hajógyártással nincs probléma. A háborúk is már lezajlhatnának, mert igazából nincs kedvem ezekkel foglalkozni. És... Portugália. Jaj, de szépen néz ki itt Európa. Teljes mértékben annektálva van jóformán mindenki. Prestige nekem már nem kell. Rebate Throughput mondjuk az nem rossz. Ez legyen. Néztem olyan gameplayt, ahol 2000-es években ment a játék. Van hozzá mod a játékhoz természetesen, tehát van ilyen, meg van olyan is, hogy én például a Hearts of Iron 4-jel játszottam, a Millennium Dawn moddal, és az is a 2000-es évektől indul, ugye az a modern kor lényegében. Nagyjából a hóit azt egy olyan 100-szorosan visszább lassítja még inkább, tehát az tényleg idegrendszer kell, hogy valaki bírja azt a lassú játéktempót, de én például azzal játszottam sokat, hogyha hóiról van szó. Szerbusz Ignác! Szerbusz Globál! Sziasztok, sziasztok! Őt vitt a Maja Games csatornán. Az a mínusz nem tetszik. Katonai kiadások. Mi a drága, drágáim?
Mi a drága? Mi a drága a katonáknak? Igazán... Ja, a telefonok. Telefonból nagy hiány van. Jó, akkor keressük meg a telefonokat. Jó, az erőművek azok támogatva vannak. Telefonok, itt vagytok. Na, mi újság van itt? Van egy 50-es. Ki rádiót gyárt, akkor mi lenne, hogyha inkább telefon gyártaná? Lehet, hogy meg kéne támogatnom ezt is. 31. Westfáliába. Jó, ezt megtámogatom. Fölpörögjön. Sőt, tudjátok mit? Azt mondom, hogy pörgessük fel az egészet. Aztán meglátjuk, hogy mennyi lesz az annyi. Strajon! Szervusz, szia, üdvözöllek újra, örülök, hogy itt vagy. Na, ez a liberális mozgalom. Oké, Costa Ricában meg megint kitört egy háború. Dani, szia, de rég láttalak. Üdv újra itt a Maja Games csatornán. Szia. Kivel háborúzzunk? Portugália az ott rondán néz ki. Szerbek, azok papetek. Szerbeket meg tudom támadni. Szerintem. Ja, hát persze, hogy nem tudom megtámadni, mert ugye a törökökhöz tartozik, akik a protektorátusom. A törökökkel meddig van békém? 1925. novemberéig. Az még 2 év. Na, örülök, hogy itt vagy, Dani, újra. Én köszönöm szépen, jó vagyok, ez a mai utolsó rész, ez egy kicsit hosszabb lesz, tehát nagyjából olyan 3-4-3-ig fog tartani. És akkor nekem utána már a vége sajnos, meg a hétre is, mert meló, család, stb. Aztán majd jövő héten visszatérek, de amúgy jó vagyok, köszönöm szépen, én a magam részéről, szóval úgy nagy gond nincs, kicsiről meg nem beszélünk, szokták mondani. Na és ti hogy vagytok? Te hogy vagy, Dani? Rég láttalak. Bulgárokat? Azt mondod, Strajon? Végül is lehet a bulgárokat ütni. Miért ne? Miért is ne? Miért is ne? És mondjuk akkor a bulgárokat hozzá csaphatnám. Mondjuk. Hát kizárásos alapon a magyarokhoz. Jó. Akkor üssük őket. Úgy. Mi azt jelenti, hogy hol van? Itt van. És a magyarokhoz fogok hozzáadni egy csomó mindent, tehát ezt, és ezt, és nem is tudok megkövetelni semmit. Természetesen ezres limiten vagyunk, ugye több nincs is, nem létezik. Ja, és tehát nem szállsz ki a buliból, kedves Bulgária. Egy kicsit megetetjük még a magyarokat, mert miért ne? És mit tudom én, ezt az 51 000 fős hadsereget akkor ide navigálom, meg mondjuk ezt a 42 000 főst is. Úgy, támadásba. És támadásba, természetesen. Még mindig ugyanaz a munkahely mizéria? Mindenit kitartást kívánok hozzá. Szicíliaiak támogatják az olasz szeparatizmust. Vagy a nálam a szeparatizmust. Igen, Szicília. Azért az úgy nem hangzik túl jól. Na, a bulgárokat gyorsan elintézzük, azzal nem lesz gond. Na, most már a telefonnal, meg az autóval van mindennel problémám van. Nevetségesen hihetetlen amúgy. Nem baj, erre fog ez rázódni ez a gazdaság.
De Bulgáriát annektáljuk lényegébe. Portugálokhoz 1, 2, 3, ez 4 terület. Mondjuk megszüntethetnénk innen Portugáliát. Neked mit van? East Africa. Wow. Független állam vagytok. Wow. Te mi vagy? Te is független állam vagy. Azért mondom. Ez portugálokhoz tartozik. Ez nem tudom micsoda. Ez itt Portugália. Vicces lenne Portugáliától így elvenni a dolgokat. Á, meg fogom támadni Portugáliát. Észak-Angola. És szépen itt annektálom itt a portugáli területeket. Itt van 1, 2, 1, 2, 3. Teljesen jó az ide. South Afrikának. Bengáliának átadjuk ezt. Ez mi itt? Szenegálnak átadjuk ezt. Megmondjuk akkor azt. Jó lesz az. Jó lesz az Portugália ellen. Jó lesz az. Sziasztok, sziasztok újonnan érkezők. Üdvözöllek titeket is itt a Maja Games csatornán. István, Tomassino, Ferenclendvai Bogdán, Marika. Sziasztok, sziasztok. Üdv nektek is itt a Maja Games csatornán. Ja, és közben ugye Kínával beszélgetnünk kéne 4 hónap múlva. Na jó, mindegy, ezt itt elintézzük, és akkor megyünk Kínával beszélgetni újra. Ennyi pénzt senkinek nem adok, ezt felejtsétek el. Bürokráciából meg nem akartok, szóval én inkább a komcsikkal összerugom a port. 1924. Most van kereken 12 év vissza a játékidőből. Na, fegyverzet hogy áll? Lőszergyártásunkkal probléma van amúgy. És miért van probléma a lőszergyártással? Brandenburgba nem megy a buli. És miért nem megy a buli Brandenburgba? Gondolom azért, mert rommá lett verve a város szegény pára. Zavargások is. És éhezés. Éhezés. Van 225 000 ember. Na jó, figyelj, a lőszergyárt azt itt megtoldjuk. És akkor jó, hát az infrastruktúrát az bőven elbírja. No, akkor viszont mennyi embert használ ez föl? Azért használ föl, de azért építsünk ide ilyet. Nekem Brandenburgban ne legyen ebből probléma, nézzenek oda. Valaki jön hozzánk. Ki jön hozzánk? Te ki vagy? Egy reformer vagy. Gyere, mit bánom én. Jó, bárkinek bármilyen kérdése van, kérlek, tegyétek fel nekem cseten. Az újonnan érkezőknek pedig ajánlom figyelmébe azokat, amiket most mondok, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, vagy csak egyszerűen tetszik, amit láttok, és támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót, akkor kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. YouTube-on bárki lemaradt, visszatekinthető, természetesen rakom fel a részeket, bárki lemaradt róla az élőkről. 2 végigjátszásom is fönt van már, oktató jellegű sortok, és a porosz kampányomat is mindenféleképpen ajánlom figyelmetekbe. Aki egy kicsit jobban meg akar ismerkedni a Victoria 3 játékkal, ez készült ténylegesen úgy, hogy az egy ilyen oktató jelleggel, feelinggel is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Ja, mellette, nem mellékesen, Discordom is kim van, szóval ha szeretnétek akár játszópajtásra találni, csatlakozzatok oda is. Nagyon szépen köszönöm. No, lássuk csak, legitimitás. Vagy politikai erő nektek. Ilyen politikai erő nektek. No. Jó. Ó, ez is megvan. 10% Army Defense. Nagyon jó. Ami azt jelenti, hogy rákattanunk a tankoknak a katonai technológiára,
31 hónap, tehát ez azt jelenti, hogy 2,5 év múlva nagyjából megvan, tehát Shots per kb. Az utolsó 10 évet már tankokkal is le fogjuk tudni játszani. Szécsi Szilárd, szia! Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. Ajánlom figyelmetbe a YouTube-ot is, és a Discordomat is. Nagyon szépen köszönöm. Hát engem gamingnek, Stryon? Azt jobb leírni, mint a Maját, vagy nem tudom? Én csak érdeklődöm. Na, Dezső, örülök, hogy itt vagy. Szia! Hát figyelj, ha neked úgy jobban esik, ha neked úgy jól esik, én nem bánom. Csak néha emlékeztes rá, majd a legközelebbi élőnél, majd jövő héten leszek majd legközelebb. Csak nem tudom még, hogy mikor, mert át kell alakítanom így az életemet, így a gyereklogisztikát, meg mindent. Szóval, de más nem, hogyha elfelejteném, akkor emlékeztes már rá, kérlek. Dani, nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékot, nagy vagy. Nagyon szépen köszönöm, rendes tőled, köszönöm szépen. Na, Natália, reakcionisták is mozgolódnak, csak nekem ebben még kell beleszólnom. Rendezzétek már le minél előbb, aztán hagyjatok engem békén. Na, ha jól látom, választások lesznek. És bizony jönnek a választások. Legyen ez, mert miért nem? Amúgy, ha már választások, akkor nézzünk már törvényeket is. Mondjuk változtathatnánk, hogy egy picit engedünk még a stafétából, tehát a gyeplőből, bocsánat, engedünk, és mondjuk, aki vagyonos, az szavazhat, nem csak a tényleges földbirtokosok. Ha úgy nézzük, relatíve a választófejedelemség van az országban. Akár engedhetnénk is belőle, de lehetne még valami más érdekes törvényt is bevezetni. Mondjuk lehet, hogy már elvehetném a földbirtokosoktól a hatalmat. Public School-t ezt meg nem változtatjuk, tehát ez tökéletesen úgy marad. Mondjuk szociális hálónk nincsen még. Szegények megsegítése, de már így is mínuszba vagyok. Censorship az maradhat, ne menjen nekem sem erre se az én technológiám. Monarchia, hát nem. Multikulti esetleg. Subject Hood. Mondjuk akár amúgy ez nem lenne rossz. Amúgy. Ez a Subject Hood ez akár nem is lenne olyan rossz. Mondjuk sokkal több lenne elvileg a szeparatista erő. Mindenkit merő egyszerűséggel a császárság alatt tekintünk. Hát mondjuk végül is ezt játsszuk. Amúgy. Hát már elmentünk arra. Hát szerintem akkor a törvények akár így is maradnak. Mármint Discordon, Dezső, arra vagy kíváncsi? Vagy mire gondolsz? Hogy itt a játékba? Várjál, mert most az a baj, hogy ha Discord, akkor elvileg nem lesz. Én is elmentem megnézni, aztán kiderült, hogy törölve lett a dolog. Na, valakivel háborúzni kell. Itt már megy a Wow! Na, az viszont az ott ronda. Jó, 95 000 fő. Röppenhet is át oda. 95 000 főt, mit tudom én, vigyen az 5. oda. Úgy, légy szíves. Azt úgy lehet áthajítani. Amúgy is kell ott tartsak egy kisebb hadsereget, szóval 130 000-es meg itt van. 128 per 100. Amazóniában, ezt így pontosan nem tudom. Ugye András András volt a szervezője, őt kéne kérdezni. Ha megteszed, azt megköszönöm. Amazóniával még békében vagyok, ugye Brazíliát földaraboltuk, tehát velük még békén van.
Tehát ővelük még nem bózkodhatok. Dél-Amerikát azt itt hódítgatom szépen. Most már Chile megszűnt, Argentinában is csak egy darab maradt, ugye ez itt most már mind Uruguay. Ugye Costa Rica, aki ide belenyúl, ahhoz szeretném Venezuelát hozzácsapni. Csak közben nekem lejár a békém Kínával, és Kínával nekem tárgyalnom kell 9 hét múlva. Tehát én most arra készülök. Mindig nagyon drága valami. Katonai. Lőszer. De elvileg a lőszerre már rákattantunk, nem? És elvileg Brandiburba föl is ment. Elvileg fölment. De akkor miért? Miért hiányzik még mindig lőszer? Úgy, de nem szeretem én ezt. Na jó. Kész. Államilag megtoldom az egészet, hagyd szóljon. Töltsétek fel az embereket, mert idegbajt kapok. Úgy, tessék. Amúgy van még itt ember, aki tud dolgozni. Van, jó van, hála az égnek van. Na, akkor csináljunk még egy kis lőszert. Niki, szia, szia! Na, ennek itt vége van. Hála az égnek ennek a lázadásnak. Péter, Ferenc vagy Bogdán, szia, szia! Őt vittem a Gersnél. Arkhill, láttalak téged is. Én nagyon szépen köszönöm a rózsákat ráadásul. MLKH, köszönöm a GG-t. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, rendes tőled. Archie, jól mondtam? Szerintem jól emlékszem, hogy Archie. Nagyon köszönöm. Köszönöm az ajándékot. Köszönöm, köszönöm. Rendes tőled. Megtisztelő, hogy most már te is éppen aktuálisan szánsz rám ténylegesen kézzelfogható forintot. Megtisztelő. Köszönöm szépen. Óceánia már lényegében az enyém. Aha. Hát akkor ezt. Természetesen a katonai politikai mozdulást fogjuk itthon erősíteni. És erősítsük még tovább. Én szeretem a katonai mozgalmakat. Hol tart a választás? Így most jelenleg a választás azt mondja, hogy az SPD az feljött 11%-ra, de ez még mindig nagyon kevés. Értem, tehát elküldök 95 000 katonát, és... Ó, Kanada visszavonta a pénzt. Jó, hát ez várható volt. A görögök meg migrálnak befele hozzánk LB-be. Nagyon helyes. Nagyon helyes. Sharpie, szia, szia! Azt nem értem, hogy ezek a játékoknak miért nincsen modern kori változata. A Paradox megcsinálta lényegében, de hát nem is inkább a Paradox, tehát modolni lehet igazából ezeket a játékokat. Tehát, hogy ténylegesen, MLK, nagyon szépen köszönöm. Nagyon vagány. Nagyon vagány vagy, nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, tényleg. Nagyon rendes tőled. Ja, közben Bulgáriával... Ja, tényleg Bulgáriát éppen anektálom. Na, ide meg átraktuk a katonasságot, nagyon helyes. Gyerekek, ne szórakozzatok már, hogy nem tudok ellátni egy 95 000 fős sereget. Mert idegbajt kapok. Tehát modolni lehet igazából a játékokat, és például a Hoi 4-nek a Millennium Dam, tehát az a modernkori változati modja, azzal is lehet játszani, én azt például próbáltam. Tehát így lehet. Pénzt senkinek nem adok pénzt, ezt felejtsük el. A játékban. Tényleg nagyon szépen köszönöm. Jó. Választások. Belenyúlunk, és akkor csökken a választás tisztasága. De én azt mondom, hogy nem nyúlok bele, szóval megoldják szépen a többiek.
Ez komoly, hogy nem tudom fenntartani a hadsereget? Támadjál már az ékszerelmére, hát azért vagy ott. Miért van itt 345 000 ember? 345k. Miért? Ja! Ja, hát most már értem, hogy mi a gond. Na jó, akkor kössünk már békét. Jó, a... Kínával megszűnt a békém. Szóval Kínát lehet újra csapkodni, viszont nekem kéne, hogy most nyugi legyen legalább egy hétig az országba. Előfordulhat, hogy fogok. Crusader Kings 3-at. Discordon fogom meghirdetni majd a szavazást, mikor a porosz kampánynak vége van. Tehát ennek a streamnek majd ténylegesen befejeződik. Ott fogom meghirdetni. EU4 alapjáték, Crusader Kings alapjáték, vagy a Victoria 3 Full Pack DLC közül lehet majd választani, hogy melyik játékot szeretnétek. Igen, Perzsián gondolkodtam még, Strajan, igen. Viszont az meg kéne, bár mondjuk nem, mert itt vannak az oroszok. Csak az a baj, hogy Perzsia meg ilyen Major Power. Mondjuk megcsapkodhatnánk őket. Azt mondjuk etethetnénk akkor a törököket. Az ott mi? Hormuz. Hát jó, csak egy kis minimális nyugi. Csak egy kis minimális nyugi kéne az országba, hogy itt néhány területi dolgot rendezzek, mint például itt ezt a területet átadni Parisnek, itt ezt a területet odaadom Kanadának, mert nekem roppantul nem kell, mert ugye mikor újra visszacsatoltam Kanadát magam alá, akkor ezt így véletlen elkunyerbáltam tőlük, és az a baj, hogy most nem is tudom visszaadni. Elvileg, nem tudom. Igen, mert ugye háborúban ilyenkor nem lehet ilyenekkel bohóckodni. Le kéne rendeznem a háborúkat. Na, ez milyen háború? Ja, ez a bulgár háború. Ez itt a muszkítóiak. Jó, ezt itt lerendezzük, az biztos. Hihetetlen amúgy. És tényleg nem tudom fenntartani. Ez röhely nevetséges. Na, figyelj! Ők kapják a hajókat, jó? Légy szíves. És nem. Jó, akkor tessék. Így már rendben lesz? Hát kapja már meg. Jó, Bulgáriát közben annektáltuk. Egy kicsit szebb lett magyar föld. Ezt majd itt rendezzük még. Vagy nem tudom. Ezt valahogy rendezni kéne még. Itt aztán van ám puskaporos helyzet. Itt a lengyel területeknél. Moszkva az itt. Meg Ukrajna. Na lássuk. Nem te. Hát akkor mit tudom én. Ez menjen. Úgy. Ártwoodból bajba vagyok. Ne szórakozzatok már velem. Komolyan mondom. Röhely és nevetséges most már. Úgy, ezt már nem kell támogatni. Hol vannak a favágók? Na, hol vagytok? És miért nem lehet? Erre miért nem kattinthatok? Komolyan. És miért nem kattinthatok rá? Azt mondja, hogy Hardwoodból hiány van. Hát idegbajt kapok mindjárt egy pillanat alatt. Úgy. Induljon csak be a termelés. Komolyan. Hát nevetséges. Jó van, rendben, várlak vissza. Köszönöm szépen, hogy eddig is itt voltál.
És köszönöm az ajándékokat. És üdvözlöm az újonnan érkezőket. Na, 65% azért. De valahogy ez így nem oké még mindig. Ez így nem oké. Úgy, jó. Jó, most már töltődik vissza. Nagyon jó. Jó, a Puerto Ricói az most már rendben van. Na, hány háborúm van még? Ez mi? Isten, ti hol vagytok? Jó, ezt rendezzétek le minél előbb. Jó, mondjuk őket itt tényleg el lehetne még kapni, ez igaz. Ez mi? A britek? Akármi ellen. Jó. Olyat találtunk Moldáviába. És megvannak a választások. Ugyanúgy a szabad konzervatív párt nyert, a földbirtokosok és az iparosok társulásával 43%. Na lássuk. Mit tudnánk összerakni? Igazából 78%. Ez így konkrétan maradhat is így, ahogy látom. És akkor mondjuk... kultúra. Hát nekem a véleményes dolog tetszik amúgy alapesetben, de... kollektivizálás, vagy ez? Mondjuk nem lenne rossz dolog ez szerintem. Na, próbáljuk meg ezt bevezetni. Aztán meglátjuk. Csak egy pici nyugi, csak egy pici, hogy le tudjam. Na, Kolimába újra aranyat találtunk. Le tudjam szerelni a hadsereget. Úgy rendesen. Ti itthon vagytok, szóval ti azért nem kaptok. Jó. Jó, egyelőre jó. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Jó, az ott úgy megy. Nagyon jó. Meg lehet, hogy áramot is pakolnom kéne mindenhova. Amúgy. Lenne rá igény. Lenne. Aha, Brandenburgban most már viszont nincs ember. És Brandenburgban viszont azért áram az van bőven. Tényleg erre jut eszembe. Lehet, hogy az áramműveket se kéne nagyon támogatnom most már. Az erőműveket. Mert ha jól emlékszem, támogatom az erőműveket is. Igen. Hát nem sokkal, de most már leveszem. Megoldják maguktól. Na, már csak 2. Én ezt miért látom? Ez mi? Én ebben benne vagyok. De ezek itt vannak. Igen. Costa Rica meg itt van. Most akkor mi a gond? Hihetetlen. Dánok. Úgy egyelek meg titeket, komolyan mondom. Intézkedjünk. Támadásba. Hát csak nem nyugtanak meg. Hihetetlen, de tényleg hihetetlen. Hát, ilyet. Azt a mindenségit, Dezső, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Dani, nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Most nézem, hogy közben itt mit műveltek, miközben játszom. Nagyon köszönöm, nagyon rendes tőletek. A rózsa is, a kávé is. Rám férnek kávé, úgy gondoljátok? Szervusz, Roli, szia. Őt vitt a Games csatornán. Roli, jól látom? Igen. Zoltán, szervusz, szia. Füli Official, Balázs Urbán. Szia, téged is köszöntelek a Games csatornán. No. Ezt itt ledaráljuk.
Repkednek a repcsik, a hőlékballonok, minden is. Goldot, aranyat találtunk, nagyon jó, örülünk neki. Itt ez rendeződhetne már végre. Köszönöm szépen, hogy rendeződött, csak előbb kellett volna megszólalnom, ezek szerint. Ó! Hogy itt túl sok az emberke. Na hát akkor ezt orvosoljuk gyorsan. Hol vannak még emberek? Böhembe. Puk. Tessék, 10. 1, 2, 3, 4, tessék, úgy. Gyorsan orvosoljuk, hogy itt ne legyen probléma. Itt is lázadás van. Gyerekek, hogy mindenki lázad. Hihetetlen. Úgy. Tessék. Még szeretne valaki lázadni? Tudom én. Ti meg nem tudtok mozdulni sehova. Nagyon jó. És mentek valamerre? Nem. Ezt így visszább vesszük. Hát. Jó. Tudod mit? Menjél oda. Hogy vonuljatok. Haladjunk, mert nem lesz béke soha. A tánháború úgyis mindjárt kitör. Ezeket itt elintézzük. Csak nem tudom megtámadni a kínaiakat. Nem, tényleg kéne egy kis minimális nyugi most az országba. Egy kb. Bármikor jól jön. MLKH, nagyon szépen köszönöm a Tini Dinit is. Amúgy tényleg jogos, majd a stream után iszok is egyet szerintem. Na, közben a törvénnyel kapcsolatban beszélgetünk. Hát igazából nekem ez így jó. 41 a 19-hez, és még egyezkedni is tudnék. Ámforszal egyezkedek, tessék, koncesszióra jutok. Na, 52 a 11-hez. Na, alakítsuk akkor át egy kicsit az országot. Mascara... Ja, ezért láttam, mert maszkaraniak. Ja, jó. De most miért? Ők az enyémek? Ja, hogy ők is az enyémek. Ja, jó, oké. De várja már. Ti csak protektorátusok vagytok. Na például a maszkaráról nem tudtam, hogy az enyémek. Na mindegy. No mindegy. Tuttu. Akkor is kell egy kis nyugi. Egy icipici nyugi muszáj, hogy legyen. Sigismund az új császár, ha jól értelmezem? Bizonyám. Jaj. A régi császár elment, és Sigismund a fia átvette Frederiktől a császári koronát, szóval éljen a császár, éljen a birodalom, és éljen soká a császár. Jó. Mi azt jelenti, hogy neked amúgy kellene, hogy legyen már gyermeked, mert hogy elvileg te meg vagy nősülve, én úgy tudom. Viszont akkor valamelyik hadseregemnek meg nincs vezére? Aha, például ennek nincs. Itt egy csúnya dolog, hogy nincs. Itt orvosoljuk gyorsan. Maxra, úgy, tök jó. Jó, tehát a seregeknek van vezetése, legalább az jó. Kari, szervusz, szia, üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, a dán háborút azt nagyon bízom benne, hogy ilyen gyors léptekkel megoldjuk, és nagyon bízom benne, hogy a főváros van itt, ugye? Nagyon jó, a lázadó dán főváros van itt. Ezt elfoglaljuk, azt úgy nagyjából nem lesz vele probléma. Ezt itt meg játszátok le saját magatoktól, jó, légy szíves, de lehetőleg úgy, hogy győztök is. Na, ne bóckodjatok itt velem. Jó, francia lázadás, azt úgy gyorsan intézem.
Bretagne-nak itt elintézem a polgárháborúját. Hihetetlen, hogy nem bírok. És nézzétek meg, szépen, fokozatosan megyek lefele a pénzbe. Hihetetlen. Nem is itt fogom tartani a hadsereget, amúgy. Hanem itt, Kubába. Mert innen mire átviszik, meg kell kerülni itt Dél-Amerikát, nevetséges röhely. Hopp, a bádeni seregnek nincs. Akkor viszont a bádeni sereghez fogjuk kinevezni az uralkodót. Bár mondjuk már az is sok, az is 122. Akkor nem. Akkor nem. Te mit tudsz? Command limitje, jó. Admirális dolgok. Ez is admirális dolgok. Viszont a repülőköz meg annyira nem ért. Romantikus, ő meg olyan. Nagyon jó. Na hát, jobbnál jobb tábornokaim vannak amúgy. Hát tudod mit, akkor művészien old meg a dolgokat, tessék. Fejlesztjük szépen a tábornokot. Nem baj, mehet 5-ösre. Így legalább 5 évre van egy kis lojalitása is. Nagyon szépen köszönöm tényleg az ajándékokat, a lájkokat, a mindent, az, hogy egyáltalán érdeklődést mutattak a dolog iránt. 93 000 pénz. 2 év, biztos, hogy nem. Na, franciai dolgokat elintéztük. Akkor jó lenne, hogyha elintéznénk akkor ezt is, mert hát muszáj vagyok ezzel is én foglalkozni, mert nem tudják elintézni az én bábállamaim. Mondjuk, ez nem rossz. És jött is egy agitátor. Egy nihilista. Annak viszont nem örülök. Annyira. Ja, akit most kineveztem, az most úgy eltűnt. Értem. És te mi vagy? Te egy explorer vagy. Nagyon jó. Hát akkor te leszel az új emberke, tessék. Úgy. 5-ösen. Kész. Nagyon jó. Dezső, parfümöt használok-e? Igen, használok. %10 enchant. Az. Vezessük be minél előbb azt a törvényt. Jó lett az. Úgy azt oda átdobjuk. Hol tart a hajt? Jó Isten, de messze hagytok. Öcsém. Hihetetlen. Streetet szoktam, az egyik kedvencem. De amúgy szeretem az Old Spice-t is. Minden viccet félretéve, de tényleg szeretem. Jó, az a hadsereg támad. Azzal a partra szállok elvileg, csak menjetek már, azt szálljatok már partra. Rendezzük már itt a dolgokat, komolyan mondom. Jó, dánlázadással Mizu. Nagyjából nagy semmi, mert ugye el van foglalva a főváros. Aztán szépen az is elkezd majd becsökkenni. Mennyivel csökken? 3,5-lel, hát ez lassú dolog. Na, Mascaraninak vége, halleluja. Úgy. Gyere haza ezzel, köszi. De nem kell ezt most oda. Na, itt pedig szálljunk partra, így van. Rendezzük ezt is. Na, a muszkitóiak végre valahára azt mondták, hogy köszönjük szépen. És ide nem tudom átrakni. Az igen. Az igen. Akkor viszont ez a féreg is jön haza. Úgy viszont melyik ez? 5-ös.
5-össel légy szíves. Na, valamelyik hajóflottának nincs vezére. Nem vezére nincs, hanem nem tudja feltölteni magát. Szóval gyertek haza, most már nem kell védeni az útvonalakat. Föl kell tölteni újra itt az emberkéket. Jó. Na és ti miért használtok? Street. Street. $66,000 ember. Jó, mindenki a hajóiparba dolgozik? Úgy dolgozzon is. Dolgozzon is. Viszont itt azt mondja, hogy ez hatalmas nagy veszteség, de miért? Erre egyáltalán nincs kereslet, én azt értem. Hihetetlen, de tényleg. Jó, ott a hajók hazajönnek. Jó, ők jönnek onnan haza. 2,5 millió. Hát már 50, több mint 50%-os GDP hiányunk van. Hihetetlen. Vegyem fel az adókat. Mondjuk azért lehetne belőle lóvé rendesen. Nem, igazából kéne egy kis nyugi. És ezzel a 42-vel akkor elmegyek én még partra szállni. De milyen flotta ez? 8-as flottával. 8-as. Úgy haladjunk. Mert látom, a dánok se akarják megadni magukat. Na, jól teszed. MFK Outstation Moodot, vagy Serjov 40k Nutsot. Az igen. Őszinte leszek, de az életbe nem hallottam arról, amit te most leírtál. Ebből a szempontból én nem használok ilyen túl sok fajtát. Nekem van egy megszokott ez a fekete dobozú street, amit én nagyon szeretek. Ez egy régebbi változat elvileg. Bár mondjuk még most is árusítják. Mit hagytál ki, Kenya? Szia. Meg üdv az újonnan érkezőknek is. Hát figyelj, lényegében Dél-Amerikát elfoglaltuk, Uruguayan megetettettük. Aztán most próbálok békét kötni, hogy nyugi legyen, hogy ne legyen lázadás, hogy itt néhány területi dolgot, meg ilyesmit rendezzek, hogy legyen egy kis nyugi, meg az a baj, hogy vannak seregek, ahol a conscriptek is föl vannak emelve, itt is van, elvileg 261,000 van, vagy várjál, nem azt írja? Nem, az, hogy igen, hogy aktív már akkor. Igen, tehát és így emiatt is nagyon drága nekem itt minden. Szóval kéne egy kis nyugi most az országba. Hát mondjuk szerintem lehet ez, mert 72 a 4-hez szóval. Amúgy jó lenne, ha átpattognátok, azt bevezetnétek a törvényt. Hát nagyjából ennyiről maradtál a Kenya. Ja, hát meg ugye beszínesítettük most már ténylegesen Európát. Amúgy igen, tényleg drága a parfümmösdi, szerintem is. De mondom, hogy nekem van így egy úgymond ilyen beváltam, amit így most mondtam is az előbb, és így én ezt használom. Lejjebb vettem, hogy hát ha kicsit visszámegy itt a költségek. Na. Egy flotta, 2 flotta. Te töltődsz? Végre töltődsz. Jó, most már van legészséged is, te meg töltődsz föl. És nincs vezéred. Nézzenek oda. Csúnya dolog. Mostantól van vezéred, tessék. És elvileg el is bírod, ugye? El. Nagyon jó.
Üdv az újonnan érkezőknek is, Dezső, nagyon szépen köszönöm, MLK még mindig neked is nagyon szépen köszönöm az ajándékokat. Itt nem köszöntöttem, lássuk csak. Kari, szervusz, szia, szia. Bogdánt, nem tudom, hogy Doki, szia. Veled is találkoztam már, emlékszem rá, és Kovács Attila. Szia, szia. Üdv újra. Örülök, hogy itt vagytok. Amúgy meg dupla monitorról vagyok, azt hiszem Dezső kérdezte, hogy telóról nézem a TikTokot, vagy ilyesmi, dupla monitorról vagyok, csak az a baj, hogyha én ezt így most áthúztam a túloldal, akkor látjátok, ha én bohóckodok itt bármit, akkor megy a világba a térkép, hogyha én a másik monitoron bohóckodok, mert nem tudom, hogy kell beállítani rendesen, hogy ez ne legyen, de mégis át tudjam rakni az egeret. Szóval ezért inkább megszoktam, hogy megállítom, és akkor megnézem a csetet, ilyesmi, mert megállítom, na, hogy ide kattintok, majd így akkor nem megy el a világba. Ennyi. Ennyi a nagy technikai háttértudás, amit alkalmazok. Jó. Na. Dánok, nyugi legyen. Úgy kész, köszi, vége van. Nem kell a buli. Melyik az? 8-kal. Tessék, a 8-kal, akkor partra szállunk. Ott is, tessék, csak haladjunk, kössünk már békét. Dánok Gold Coastot claimelik. Nagyon jó, örülök neki. Na, -15, haladjunk. Jaj, megint a lengyel lázadás. Hát... Mi lenne, hogyha a lengyelekkel ezt most már elkezdeném megbeszélni? Én hozzácsapom a... Kihez rakjam hozzájuk? Na most már unom, hogy a lengyelek itt bohóckodnak. Ez mi? Jó, Krakow az még független. Úgymond független. Hozzácsapom Krakowhoz. Jó, ez egy ilyen mini háború lesz. Most már meguntam a lengyeleket. Őszinte legyek. Hőbörögtetik itt nekem a népet. Na, ott van. Dánia. Most ez mi? Ez már megint mi? Ó. Hol van, amit én indítottam? Uruguay. Polgárháború, oké. Ja nem, a lengyelek elfogadták. Ott volt, ki volt írva. Szóval megaláztam a lengyeleket. És 1930-ig békén van velük. Annexet kellett volna rányomni. Na jó van, oké. Jó van játék, köszi. Tehát a lengyelekkel még piszkálsz majd engem egy kicsit. Jó van? Na jó, legyen. Ám legyen. Legyen meg az akaratod. Na, ugye már nincs éhezés. Jó, az már nincs. Viszont hatalmas nagy füstömeg az van. Jó, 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 nagyjából rendben vannak, és ennyi volt, nincs több. Nincs több emberem a fővárosba, elfogyott, hogy tudjak alkalmazni ott embereket a fővárosba, szóval a kedves főváros az megtelt jelenleg. Nincs szabad ember, akit foglalkoztatni lehetne. Viszont a hiányokat akkor is csökkenteni kell. És már pedig az megvan. Ahogy látom. Első autóból is, olajból is. Jó, autó. Kopakoljunk autót, hát most mit tudok csinálni? Hát oda nem tudok rakni. Oda se tudok rakni. Az igen. Csak ekkora infrastruktúra hiány van? Hűha. Miért van ekkora infrastruktúra hiány? Több helyen is. Hát nem hiába nem megy nekem a gazdaságom. Miért van ekkora hiány? Nem építettetek izét? Hogy hívják? Csak 40 van. 40. És nem vesz föl embert. Hát ez röhely.
Jó, akkor. Akkor. Hol van a vasút? Erre átállni. Tessék, erre átállok. Ez tök jó. Tessék, és megtámogatom a teljes vasúthálózatot. Ezt rendbe kapom egy kicsit itt az infrastruktúrát. Ferenc Leopold, így van, Victoria 3. Így van. Érdemes ránézni a játékra, Steamen, meg egy csomó másikra is, mert július 9-ig egész nagy leárazások vannak. Ja, és akkor most az urugváiaknál van probléma. Ja, innen hoztam el a sereget. Nem akarsz egy partmenti inváziót megcsinálni? Ja, nem is kell partmenti inváziót, buta vagyok. Merő egyszerűséggel ezt a 42 000 embert. Ja, nem. Hova viszed? Hova viszed? Te figyelj már, kedves... Ki vezeti? Jari Harak. Figyelj már ide. Én értem, hogy úgy vagy, nemrég neveztelek ki. Én értem, hogy Dél-Amerikán át is lehet kerülni az egész világ felé, de azért nem hülyéskedjél már velem, légy szíves. Komolyan. Na, remélem még itt Izlandot is megkerülött kétszer. Ja, Occitániába is lázadáson. Nagyon jó. Ja, akkor azt megyünk, intézzük gyorsan. Komolyan mondom. Liberális mozgalom. Lojalisták. Szeretem a lojalistákat. De azok nem nagyon akarnak lenni. Köszi Sryon, hogy itt voltál. Várlak vissza legközelebb is. Szia, szia. Köszi szépen. Amúgy igen, és tényleg be van 9-e. Szóval akkor úgy, ja, akkor még most csekkoljátok a mai nap folyamán. Na, köszi, hogy szóltál. Jó. Ezt itt elvileg ledarálják. Erre támadnak. Na, infrastruktúrával rendben vagyunk már. Na, gyerünk. 77, 60. Itt csak 60. Van 117 000 ember. Itt mi a gond? Vegyétek föl, meg van támogatva a vasút. Vegyétek föl. Nevetséges. Beindultak a... mi az már? A hajógyárak újra. Végre valahára. Na lássuk. Mi kéne nekem, ha volna? Olaj. Hát, az vadni van. 93 000 ember. Wow. Ezt oda hajlandó vagyok fölépíteni, és itt is van. Ezt is hajlandó vagyok ide. Na, akkor itt az olajakat azt kitermeljük, mert miért ne? Amúgy igen. Amúgy igen, konkrétan ez egy szép nagy álma volt akkoriban a harmadik birodalomnak, igen. Itt sikerült összehozni. De miért nem lesz már végre nyugi? Csak 10 percig legyen nyugi. Nincs kedvem elküldeni a teljes hadsereget. Már pedig amúgy el kéne. Nagyon drága. Jó. Leszerel.
És hát na, mozgósításnak vége. Jó. És egyelőre te is. És te is. Na. Itt van egy 42, egy 51. Itt a 130. Úgy, ezt sem mozgósítom. És már nagyon jó lenne, hogyha... Ásaiak. Ásai, itt van Ásai. Jó. Hanyadik vagy 12. Jó. 12-kel akkor lehet ide lefele menni. Hajtsd le őket szépen, aztán haladjunk. Hát végül is visszaadhatjuk izének. Hogy hívjáknak? Oroszországnak. Jó, hogy most küldtem el a hadsereget pihenni. Ekkora serege van. Igazából lópikula. Az 51 000-ről is megoldom. Ugye ez volt a főváros? Nagyon jó. Hát tudjátok, mit adjunk nekik? Nagyon jó, nem fogadtál. És akkor amondó vagyok, hogy Oroszországnak szépen belepakolom, visszaadom neki. Azt is. Azt is. Azt is. Azt is. Azt is. Jaj, nem. Nem már! Jó, ez most már misclick volt tényleg, nem figyeltem, mert már megint protektorátussal indítottam. Humiliationnel kell, de utána meg figyeljétek meg, hogy meg fog szivatni a játék. És azt fogja mondani, mint Lengyelország, hogy jó, oké, elfogadom. Figyeljétek meg, ez lesz. Ugye ugyanott tartottunk, pont november 1 volt, azért mentem vissza az automentésre. Senkinek nem adok semmilyen autonómiát, felejtsetek el. Őket kikattingatom. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Dezső, nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad az élőadást. Még nem tudom, Kenya. Még nem tudom. Még nem tudom, Kenya, hogy kivel fogok játszani. Aj, már el van indítva. Menjek vissza izére, októberre. Jó, mindegy, hát most nem lesz akkora szépsége akkor, hát most... Visszamenjek októberre szerintetek? Mit gondoltok? Ezt rátok bízom most. Viszont 3-4-3. Akkor viszont én nekem meg mindjárt vége van. Hát lesz bőven, azt hiszem. Ezt nem tudom, tényleg Discordon fogom kiírni majd a szavazást. Mert megint az a baj, hogy megint ugye protektorátussal indítottam. Erre egyszerűséget csak meg kell támadni, az kész. Jó, vissza október 1. Nem érdekel. Az a baj, hogy itt már hülyeség már ilyeneket csinálni amúgy. Nagyon szépen köszönöm a megosztásokat. Na. Itt még ugye még a hadsereg is fennáll.
Úgy, hash, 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 hash. Hash, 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 hash. Ja igen, mert itt ezt lerendeztük, és akkor azt mondtam, hogy a 42-est át kell dobni a 12. flottával. Az mehet. És akkor Moszkvát hogy támadjam meg, hogy be tudjam annektálni az egészet? Jó, mehetek annexszal, végül is. Végül is mehetek. Lengyelek rá kellett volna verni a protektorátust, és hogyha nyugi van, akkor utána át tudtam volna pakolni az egészet. Ukránokkal mi újság? Ők is minorok amúgy. Végül is át tudom pakolni. Ennyi, annex. Tessék. Na, és akkor most. Most bele tudok-e pakolni, nem tudok belepakolni semmit, mert az egész államot szeretném behúzni. Ennyire egyszerű. Úgy. És... menjél, azt így bóckodjál velük. Jó. Oké. Igen. Annyi a mínuszom, igen. Ezért szeretném már végre egy kicsit... mert a lőszer nagyon drága, tehát jó lenne, hogyha nyugi lenne most már az országban egy kicsit. Csak egy picit. Nem baj, itt most Moszkvát gyorsan beannektáljuk, azt, hogy visszaadjuk az oroszoknak. Ezt itt intézzük. Itt meg nagyon remélem, hogy Uruguay el tudja intézni itt a csílei rázadást. Jó. Ti most jöttök. És az a baj, hogy ennek rossz vége lesz, mert már a GDP-nk 50%-át átléptük. Hiányba. Na. Közép-amerikaiak Nicaraguából Ausztria tartományába migrálnak szépen befele. Ez igen. Jó. Oké, de akkor legyen béke. Nyugodjon le itt mindenki. Na, ásaiak meg már végeztek is, ennyi volt. Szép volt. Hát ezért aztán megérte, de tényleg. Jó, melyik ez? 12. Jó, akkor... úgy. Hajítsuk át oda őket. Egyesült a front, aha. Nem baj, átzavarjuk őket oda. Na, paraguayiak is jönnek Brazíliából LB-be. Még jó, hogy nincs migrációs kontrollunk, így azért vonulnak befelé, de szépen az emberkék. Jó, azzal ott rendben vagyunk. Na, törvény átment végre a középső fázisba? El se hiszem. Wow. Jó, az ott indulni fog, azzal nem lesz gond. Az oroszok rontják velem a kapcsolatot, aztán ronthatjátok. Na, az Okcitániának vége, nagyon jó, annak vége. Ennek a lázadásnak kéne végre, hogy vége legyen. Igen, oda muszáj, ide viszont muszáj vagyok sajnos. Ó, és ők se küldenek pénzt, ha nézzenek oda. Flanders-t, a Ruhr-vidéket, igen, mit? Savoyát is követelitek. Aha. És ugyan miért? Ti miért követeltek bármit is? Mit akartok? A franciákkal lehetne javítani a kapcsolatot. Mibe vagyunk most? Urba. Igazából nekem jó ez.
a plusz 20, mert én szeretném, hogyha menne azért följebb. Egy kicsit lehiggadjanak. Hát Dezső, én is lassan megyek. Szerinted most jó van. Jó van, nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, mindent, hogy itt voltál. A héten már nem lesz stream, jövő héten lesz, Discordon ki fogom írni mindenféleképpen, és TikTokon sztoriba is ki fogom rakni. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltál, és nagyon szépen köszönök mindent, az ajándékokat, és mindent is. Várlak legközelebb is. Szervusz Dezső, szia! No, én nekem még viszont van egy pár percem, szóval még itt a moszkvai háborúnak neki esünk gyorsan. Ó, nemzetközi pénzcserebere dolgok. Megvan, ami azt jelenti, hogy egy kicsikét a kölcsönökön farag nekem egy picit. Ami nem egy rossz dolog. Jó, itt mi meg háborúzgassunk már gyorsan. Jó? Köszi. Most ez micsoda? 3-mal vagy... Ja, 5-tel. Hát haladjunk minél előbb. Sturgrave, szervusz, szia! Üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Hoppá, olaj! Eastern New Guineába 10 évre 10% manufaktúra. Hagy szóljon. Mert már igazából 10 év sincs vissza a játékból. Szóval az a bónusz az nekünk már teljesen tökéletes lesz. Jó, urugvái lázadás, azt pont oda küldtem be a katonákat, azt elvileg leverem. És akkor utána átmehetnek oda, intézzük a paraguayi lázadást is. Az amcsik nyugiba vannak. Még 24 hónapig. És 9 hónapig küldenek pénzt. Az igen. Ja nem, ebből egy ilyet, meg ebből egy ilyet. És még mindig nagy hatalom. Hát ez hihetetlen. Jó, Moszkvának neki mentünk. A lengyeleknek nem tudunk, de az ukránoknak igen. Korszoljuk. 40% hogy elfogadja. És hogyha én csak ezt szeretném, az meg 30% hogy elfogadja. Na majd legközelebb kitaláljuk szerintem. Na jó van, hölgyek, urak! Mára ennyi voltam sajnos, és a hétre is, mint ahogy már említettem az előbb, jövő héten fogok jönni, csak fogalmam nincs, hogy mikor. Discordon is, és TikTok storyban is ki fogom írni, amikor már tudom az időpontját, hogy mikor lesz a következő live. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogy itt voltatok, hogy érdeklődést mutattatok a dolog iránt. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, Dani legfőképp nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, Dezsőnek is, és mindenkinek is, aki velem tartott, és bármivel is, azzal is, hogy egyáltalán csak itt volt és hozzászólt, hogy érdeklődést mutatott a dolog iránt. Aki még nem tette meg, azt megkérném, hogyha tetszik neki, amit lát, szereti a stratégiai játékokat, vagy érdekli maga a sztori, mert YouTube-on visszatekinthető természetesen majd, akkor kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, ezzel is támogatva egy kezdő tartalomgyártót. Na, nagyon szépen köszönöm, jó hétvégét kívánok, így már csütörtökön, mivel én holnap dolgozom, és onnantól kezdve amúgy se leszek, szóval azért mondom, hogy jó hétvégét kívánok, szép délutánt kívánok, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!